A másik, ez konkrétan saját magamon tapasztaltam, hogy van ez a úgynevezett no-nap November. Tehát, hogy novemberben nem mész fel semmilyen oldalra egy egész hónapig. És úgy voltam vele múlt évben, hogy kipróbálom, miért ne. Én szerencsén nem küzdök ilyen függőségekkel, mondom, miért ne próbálnám ki. És kipróbáltam, és egy hónapig nem mentem fel. Nem mondom, hogy az elején nem volt nehéz, de teljes mértékben kibírható volt számomra. És az érdekesség az, hogy egy hónap telt el csak, tehát 4 hét, vagy 4,5 hét kb. És mondom, hogy miket tapasztaltam magamon. Először is sokkal, de sokkal kiegyensúlyozottabb voltam. Jobban tudtam aludni. Úgy éreztem, hogy erősebb vagyok a konditeremben is. Ezt már csak abból tudom, hogy ugye ott konkrét súlyokkal kell, és tudom, hogy nagyobb súlyokkal edzettem, mint előző hónapban. Illetve fejben sokkal jobban tudtam fókuszálni. Tehát amikor dolgoztam, akkor dolgoztam, és nem ezerfelé járt az agyam. És persze most ezt lehet mondani, hogy oké, ez nem annak köszönhető, stb. Igen ám, de mégis amikor elhagytam ezt a tevékenységet az életemből, akkor alakultak ki ezek a dolgok, ezek a pozitív mellékhatások.